Időszámításunk előtt 6969 évvel korábban. Szopacs, szerintem kéne csinálnunk egy világot. Hát elég jó lenne, mert unom már ezt a fehérséget. Oké, de mi legyen a neve? Legyen szexer, mert úgyis sokat szexelünk. Oké, megegyeztünk. Oké, szerintem akkor kezdjük hegyekkel. Benne vagy? Benne vagyok. Oké, akkor kezdte a hegyépítést. Szerintem ez nagyon jó lesz, nekem nagyon tetszik. Hát szerintem azért ez nem olyan szépek ezek a hegyek, szerintem megpróbálom én, jó? Jó lesz akkor. Hát szerintem ezek azért már jobban néznek ki. Hát lehet, hogy igazad van. Oké, akkor szerintem csináljunk tavakat. Na, hogy tetszik, Szopacs? Hát nagyon jó lett, még meg is fürdenék benne. Jó, de szerintem ennyi munka elég volt mára. És így kezdődött az Akteleki és Szopacs között a barátság. És majd folytatjuk.